Önök a Dunaföldvár Televízió augusztus 4-i adását látják. Jó estét kívánok! A ma esti Földvár mozaik témái a következők lesznek. Összeállították városunk rövid, középtávú fejlesztési terveit. Egyrészt ugye meghatároztuk azt a jövőképet, amivel Mezsgye mellé szeretnék menni a továbbiakban. A prioritásokról arról még lehetne vitatkozni, ugye, mert itt ahány ember annyiféle prioritások lehetne, de megpróbáltunk globálisan egész Dunaföldváronról gondoskodni és gondolkodni arról, hogy olyan párhuzamos fejlesztések menjenek, hogy mindenkit érint, tehát az egész város lakosságát érinti, és érezhető változásokat hoz. Uniós forrásokkal és jelentős önerőbevonásával fejlesztették a Váradi Metál Kft-t. Én a magam részéről nagyon köszönöm az Európai Uniónak, hogy ezt a lehetőséget biztosítja. A kormánynak tulajdonképpen annyit, hogy mi valamilyen úton módon ehhez a lehetőséghez hozzájutottunk. Én úgy gondolom a magam részéről, hogy mi erre a produktumunk alapján, hogy úgy mondjam, rászolgáltunk, hisz igen jelentős exporttevékenységet végzünk, folyamatosan növekvő mennyiségben, folyamatosan nő a foglalkoztatásunk. Az idei esztendőben is megszervezte bentlakásos táborát a Dunaföldvári Vöröskereszt. Elsősegélynyújtó bemutató és előadás is volt a gyerekeknek, ahol ambubabával gyakorolhatták az újraélesztést, volt a házi betegápolásról, a drogokról, volt IASZ bemutatónk, tehát nagyon megpróbáltuk gazdaggá tenni a gyermekek ott tartózkodása alatt az idejüket programokkal színesíteni. Különféle programokkal várták a testvérkertbarátokat a dunaföldváriak. Egy helyi birtokot tekintenek meg a barátaink, a kertbarátok, halasiak, aztán pedig elmegyünk a helyi kulturális nevezetességeinket. Lásd, barátok temploma, bármúzeum és az ottani kiállításokat tekintjük meg. Ezt követően a Volner pincénél lesz egy nagyon finom halászlé, reményeink szerint egy nagyon finom halászlé elfogyasztva, majd a káváriát fogjuk megtekinteni, azt követően pedig egy kertbaráttagunknál, Varga Miklósnál lesz a pince bemutató, ezzel ér véget a mai nap. Nyáron is folytatja a munkát a Holler UFC U15-ös korosztálya. Természetesen tisztában vagyok, ugye már csak a múltamból fakadóan is. Ugye nekem is, ugye mi majdnem mindegyik edzőmre, majdnem ugye második apaként néztem föl gyerekkoromban, úgyhogy én meg is próbálok nekik olyan példát mutatni, hogy ennek mondjuk meg tudjak felelni, meg tudjak nekik adni pozitív dolgokat. Dunaföldvár képviselőtestülete egységesen tűzte ki a város fejlesztési terveit. Horváth Zsolt a Dunaföldvár polgármesterével városi fejlesztési tervekről fogunk beszélgetni. Viszonylag pontos keretek között kétféle értelemben. Az egyik az, hogy milyen szinten kellett ezeket a fejlesztési terveket rögzíteni, városi, megyei, országos, netán uniós szinten is, hiszen a források fogják megmondani, hogy milyen keretek között kellett erről dönteni. A másik pedig az időintervallum, hogy milyen jövőkép alakulhat ki Földváról, egyéves, többéves, netán Európa Uniós költségvetési szakaszról beszélünk. Tehát ezt a két részt fogjuk átbeszélni, kezdjük az elsővel. Dunaföldvár fejlesztési terveiről egyezkedés történt többféle szinten. Milyen szinten, kikkel, és ez az apropója, hogy ez lezajlott. Igen, az utolsó testületi ülésünk, amely a nyári szünet előtt volt, volt egy zárt ülés, és a zárt ülésre, amikor beszámoltam, ott említettem azt, hogy a képviselő testület egyértelműen meghatározta azt a fejlesztési irányt és módszert, ami alapján az elkövetkezendő időszakban Dunaföldvár fejlesztésével szeretne foglalkozni. Ez ugye két dologból fontos. Egyrészt ugye meghatároztuk azt a jövőképet, amivel Mezsgye mellé szeretnénk menni a továbbiakban.
a prioritásokról, arról még lehetne vitatkozni, ugye, mert itt ahány ember annyiféle prioritásot lehetne, de megpróbáltunk globálisan egész Dunaföldváron gondoskodni és gondolkodni arról, hogy olyan párhuzamos fejlesztések menjenek, hogy mindenkit érint, tehát az egész város lakosságát érinti, és érezhető változásokat hoz. A másik oldala pedig ugye ennek a pénzügyi fedezeti részét kellett hozzátenni, és a harmadik része, amelyre a szerkesztőt rákérdezett, az ugye pedig lenne, hogyan lehet ezt szinkronba hozni a 2020-as Európai Uniós fejlesztési tervekkel. Na, mi ezt próbáltuk összehozni, és ezeknek a forrás oldalát is oda próbáltuk tenni. Mert ezt úgy kell elképzelni, hogy amikor megszületik egy gondolat, egy fejlesztési irány, mondjuk Dunaföldváron, ugye ahhoz tudunk-e biztosítani mi magunk önerőt, azt majd a saját költségvetésünkben mi oda tesszük. A következő, ugye, milyen forrásokat érünk el, megyei területi operatív forrásokat, amit a megye oszt szét, és a megye fog a számunkra biztosítani európai forrásokból, illetve az ország által kapott Európai Uniós támogatási nagy operatív programokból érhetünk-e. Ugye ez mindig majd akkor dönti el, amikor már a konkrét fejlesztési tervben is kiírt pályázatok vannak, hogy tulajdonképpen melyik ablakhoz és melyik fiókhoz kell oda mennünk, ahova azt a tervet vagy elképzelésünket oda kell tenni. De ez mindig ugye a legalapja és a legfelhatalmazóbb része, az mindig a költségvetésünk lesz, mennyi fejlesztési forrást fogunk tudni ehhez biztosítani. Ugye reménykedünk benne, és a kormányzatnak kimondottan az a elképzelése, hogy a területi fejlesztéseknél ott ugye 100% támogatást kapjanak az önkormányzatok. Ez egy nagyon jó elképzelés, ugye nagyon sok önkormányzat, meg mi is azért mindig forráshiányba szenvedünk, tehát ezzel megkönnyíti a pályázatunkat. Amikor meg kitekintünk és az országos pályázatoknál vagyunk, ott is ugye meg különböző besorolások vannak, lehet 100%-os, 90 vagy 75 vagy esetleg 50%-os támogatottságú projektek, ezeket meg majd hozzáigazítjuk menet közben az éves költségvetésünkbe, meg a prioritáshoz mire is lennének szóval. De arról, hogy tudjam tájékoztatni mégis Dunaföldvár lakosságát arról, hogy miben gondolkodunk és melyek azok az irányok, amelyekbe tovább szeretne lépni Dunaföldvár és az egész várost érinti, az ugye egy pár gondolatot azért elmondanék róla, és az a jó, hogy ezt a fejlesztési projektet, illetve a fejlesztési irányokat ebbe az egész rendszerbe a képviselőtestület egyhangulag fogadta el, és egyhangú döntést hozott arról, hogy ezekbe az irányokba. Nagyon fontos az, hogy tudja egy város azt, hogy milyen irányba szeretne tovább menni, és nem azt akarja, hogy szét akarja rombolni utána mindenki az egyéni érdekeinek megfelelően ezeket a fejlesztéseket, mert abból csak toporgások vannak, és ebben én nagyon örülök, hogy sikerült megállapodnunk, és papírra is tudtuk ezt fektetni. Ugye a legnagyobb fejlesztés 2015-ben két dolgot látnak most a kedves nézők, ugye az egyik a Dunaparti fejlesztésünk, amely már ugye ezen a héten a végéhez fog közeledni, ez egy egyesütemű fejlesztés volt, ennek jövőre szeretnénk tovább folytatni és a teljes Dunaparti rekonstrukciót megcsinálni, illetve az idén ugye tovább folytatjuk az út rekonstrukciós terveinket, ebben megint 16 utcát szeretnénk felújítani. Ennek is van még egy negyedik ütemű része, amelyet tovább akarunk vinni, tehát megpróbálunk mindegyiket egymásra ráépíteni, és amivel még fognak találkozni a kedves nézők az idén, az ugye, hogy nekilátunk a Kossuth utcai volt rendőrségi épületnek is az egyes ütemének, ugye tetőcsere, megerősítés, és ezt is szeretnénk majd a továbbiakban folytatni, mert a cél az, hogy az iskolát azt tömbösítsük, és teljes mértékben egy helyen legyenének. Nagyon fontosnak tartjuk azt, hogy a következő időszakban a történelmi Dunaparton a termálvizes gyógyfürdőnket és a gyógyszolgáltatásunkat továbbfejlesztjük, ezt is zászlónkra tűztük, és amint már mondtam, az, hogy a Dunapart hősök terének a teljes rendbetétele az lenne a következő rész, ugye, és a Dunaparti sétánynak a fejlesztése. Itt ugye sajnos nem nyertünk az első világháborús megemlékező emlékműre, ezt is fel kell újítanunk. Ugye szeretnénk egy újat, egy második világháborús megemlékező emlékművet oda tenni, és én azt gondolom, hogy ide kell majd tennünk az 56-os áldozatokról is a megemlékezést. Hogyha már egyszer egy olyan parkot létesítünk, akkor legyen minden egy helyen. Vállalkozás fejlesztés terén, és ugye ez is, ezekben is, ugye, hogyha gyógyfürdőt fejlesztjük, azért munkahelyeket szeretnénk
teremteni mindenféleképpen. Ugye, és azt szeretnénk, hogyha a dunaföldváriak könnyebben tudnának piacra jutni. A Vakbottyán téren ugye elkészült a tanulmányterv, a piac tér és vásárcsarnok építését szeretnénk a következendő időszakba tenni, és ehhez kapcsolódóan szorosan pedig a béketérnek az átépítése kapcsolódna ehhez hozzá. Egy forgalmi rend változással is, ez úgynevezett körforgalmi rendet szeretnénk ott kialkodni. Tehát ez lenne itt egy belvárosban egy ilyen tömbösített felújítás. A Kossuth-Lajos utcai volt rendőrség épületet már említettem. És a kultúra területén ugye a művelődési ház, illetve a könyvtárnak a rekonstrukciója nagyon időszerű lenne. Ezt raktuk még bele a kultúra tekintetében a fejlesztési tervünkben. Régi álom mindenkinek a sportcsarnok. Ennek ugye a képviselőtestület a tavalyi évben kijelölte a helyét, és el is készítettette közösen a futballklubbal ennek a tanulmánytervét, ezt már föl is küldtük Budapestre. Jelen pillanatban még arról még nem kaptunk hírt, hogy ennek mi lesz a sorsa. A helyét hol jelölték ki? Azt a Penny Market mögötti részen ott van lennének azért. A Hunyadi Park és az Ipari Parknak a fejlesztés, ami nagyon fontos. Egy kerékpárút megépítését nagyon szeretném tovább folytatni Bölcskeig. Ez van még benne. Ugye amiről beszéltünk, az a negyedik ütem az útfelújításban, és egy sajnos 2000 óta eléggé leamortizálódott a szennyvíztelepünk az agglomerációban. Ezt a négy települést szeretnék közösen, ha meg tudnánk csinálni. Nagyon fontos lenne, ugye, és ami még nagyon sok embert fog építeni ebbe a dologba, ugye ez a csatorna rekonstrukciók és a belterületi vízrendezések, ezeket is a zászlónkra tűztük az elkövetkezendő időszakban. Röviden, mert az idő fogy, tehát ennyi fér nagyjából bele, de ezt föl fogjuk rakni a honlapunkra, bárkinek ehhez, ha bármi olyan dolga van, rákattint, meg fogja nézni, hogy mik azok a tervek, és hogyha valakinek még azért van ötlete esetleg, vagy szeretné kiegészíteni, vagy valamilyen módon hozzásegíteni Dunaföldvár város önkormányzatát ezeknek a 20-20-as fejlesztéseknek a megoldásához, akkor a honlapunkon üzenhet, vagy bármilyen módon ezt megteheti. És ami ennek a beszélgetésnek az igazi apropóját adta záró mondatként, hogy erről megyei konszenzus született. Igen, a megyei fejlesztések koncepciójába ezekből beépítettünk mindent források tekintetében, és reménykedünk benne, hogy zöld utat fogunk majd ezeknek a forrásoknak a felhasználásába kapni. Végső bólintást mikor adnak erre, ezekre a tervekre? Hát én szerintem, tehát a tervekre azokra már vannak bólintások, a források megnyitása pedig szeptembertől várható. Uniós forrással sikerült fejleszteni az oktatásra is foglalkozó Váradi Metel Kft-t. Úgy gondolom, a kortárs időnkben nem kell különösen hangsúlyozni azt, hogy mekkora jelentősége van annak, hogyha fejleszteni tud egy cég. A Váradi Metel Kft. Esetében ez mit jelent? Gyakorlatilag a jövőt jelenti számunkra, hisz fejlesztés nélkül nincs élet, nincs előre menetel, nincs partner, nincs megrendelés, az az élet végét jelzi. És a fejlesztés mögött milyen források állnak, ennek is különös jelentősége van, hogyha jól tudom, Európa Uniós források. Igen, hát én a magam részéről nagyon köszönöm az Európai Uniónak, hogy ezt a lehetőséget biztosítja. A kormánynak tulajdonképpen annyit, hogy mi valamilyen úton, módon ehhez a lehetőséghez hozzájutottunk. Én úgy gondolom a magam részéről, hogy mi erre a produktumunk alapján, hogy úgy mondjam, rászolgáltunk, hisz igen jelentős exporttevékenységet végzünk, folyamatosan növekvőt mennyiségben, folyamatosan nő a foglalkoztatásunk. Nincsenek 20-szoros árazásaink, amiket alkalomattán az ember különféle információs oldalakon olvas. Tehát próbáljuk ezeket az erőforrásokat maximálisan kihasználni, és minden eszközt megvenni belőle, ami lehetséges, és nem magántőkére fordítani. Ennyi. Egészen konkrétan itt ez a fejlesztés most mit jelent? Ez a fejlesztés itt most tulajdonképpen azt jelenti, hogy tudjuk bővíteni a legszűkebb kapacitásunkat. A Váradi Metálnak a szűk kapacitását tulajdonképpen a lakatos hegesztő munkák végzése, illetve termékeknek az összeállítása jelenti.
hisz a CNC kapacitásban, tehát lézer, stanc, hajlítás, ott még mindig van minimum egy műszaki szabad kapacitásunk. Itt van hiány, nem csak nálunk, országosan. Tehát nagyon jól tudjuk, hogy ezek a képzett emberek borzasztóan kapósak nyugaton. Németország, Ausztria, ez a kivándorlásnak a fő iránya. Ugye főként olyan emberek, olyan szakmunkások, akik rajzot tudnak olvasni. Ez ma már országos hiányzik. Tehát ezért próbálunk mi a szakmunkás képzésben is saját magunknak egyrészt előállítani olyan szakképzett embert, aki erre alkalmas, de elmondhatom, hogy országos szinten probléma a gyerekeknek a szakrajz tudása, mert nincsenek megfelelő szakrajz tanárok. Tehát amikor én egy iskolában olyat hallok, amikor kérdezem az igazgatót, hogy tanítotok-e ábrázoló geometriát, és azt mondja, hogy az utolsó tanár is régen meghalt, akkor a számomra elkeserítő. Jól értem el azt, hogy ez a kapacitás bővítés, ez végül is akkor az oktatással függ össze? Mindenféleképpen. Tehát azt mondom, hogy az oktatásba kezdődik mindennek az alapja. Tehát, hogyha nem tudunk megfelelő szinten oktatni olyan tárgyakat, ami a szakmának szintén az alapja, mert egy szakrajz tudás az a szakmának a nyelve. Tehát, hogyha valaki nem tud szakrajzot olvasni, akkor sajnos képtelen önállóan munkát végezni, és hát lehet, hogy tőlünk is kikerül úgy, meg minden iskolából, hogy kap szakmunkás bizonyítvány, de Isten igazából segédmunkás, miután nem tud rajzot olvasni, nincs rajzolvasási készsége. Na most, hogy ennek mi az oka? Ez egy más kérdés. Hogy mennyire oka a gyerek, vagy mennyire oka az oktatási rendszer? Én az utóbbira teszek. Ugye szóba került az, hogy Európa Uniós pénz áll a fejlesztés mögött, és szóba került az is, hogy az oktatásról és oktatásbeli fejlesztésről van szó. Konkrétan ezt hogy értsük, egy új tanterem épült? Hát ezt gyakorlatilag a mi esetünkben úgy kell érteni, hogy olyan feladatot fogunk végezni, ami nem a mi feladatunk. Tehát a mi feladatunk tulajdonképpen az lenne, hogy a gyakorlati képzőhelyem a elméletileg megfelelően felkészített gyerekeknek gyakorlati oktatást adunk. De sajnos nincsen elméletileg megfelelően kiképezve, és annak megint objektív hiánya van, objektív probléma ez, mert a műszaki tanárok egy jelentős része elvándorolt az iskolákból, vagy azért, illetve leginkább azért, mert anyagilag nincsen úgy megbecsülve, ahogy ma meg kellene becsülni, és ezért sajnos alkalomattán azt mondom, hogy vak vezeti a világtalant, tehát az oktatás színvonalával gond van. Na most mi megpróbálunk ezen valamennyit segíteni, de mi ezt nem fogjuk tudni megoldani. Tehát alapvetően az iskolai rendszert kellene megerősíteni, megbecsülni úgy a műszaki tanárokat, ahogy kellene. A számok tükrében ez mit jelent? Mekkora összegről van szó, vagy mekkora létszámról van szó? Egyáltalán oktatókat vesznek fel, vagy pedig a tanulói létszám növekedik, és számokban ez hogy néz ki? Hát nálunk egy óriási növekedésről van szó. Ugye mi 99 óta végzünk tanulóképzést. Eddig körülbelül 220 gyerek kapott nálunk gyakorlati oktatást, illetve annak alapján szakmunkás bizonyítványt. De például ebben az évben várhatóan 45 gyerekkel fogunk kezdeni egy évben. Ennek egy jelentős része hegesztő szakmunkás képzésre jelentkezett, de nekem itt is vannak gondjaim, tehát a mai világban nem lehet kimondottan már hegesztőt meg lakatost képezni. A mai modern világban, modern technológiában, a modern hegesztőasztalokkal, szerszámkészülékekkel, amik nagyon drágák egyébként, mindenkinek önállóan kellene tudni dolgozni. Ma már nincs külön lakatos meg hegesztő. Ma olyan szakmunkás kell, aki mindkét szakmát egyedül kiválóan tudja. Na és a számok és a forintok tükrében ez mit jelent ez a beruházás? Hát ez gyakorlatilag a pályázat kiírás szerint egy 60%-os támogatottságú beruházás. A beruházás végösszege 100 millió forint. Abból van támogatás 60 millió.
Itt a gond tulajdonképpen ott van, hogy a 100 millió forintból nem lehet, és nem is tudtam megcsinálni. Tehát a 100 millióval szemben ennek a teljes beruházási összege valahol 130-140 millió forint körül fog megállni. A különbséget természetesen én finanszírozom. De miután ez a nagy lehetőség adott volt, a hitelből vagy bármi formában, akkor is meg kell, hogy oldjam, mert ez egy jelentős előrelépés. Így is nagy segítség a 60 milliós támogatás. Horváth Zsolttal beszélgetek Dunaföldvár polgármesterével. Kettős szívben lehet most beszélgetni, egyrészt polgármester, mint városvezető, másrészt pedig műszaki tanárként. Nem lehet rossz egy ilyen rendezvényen részt venni. Hát természetesen. Most az első titulusban azt mondom, hogy nagyon jó, fejlődik a város, munkahelyek teremtődnek, illetve ugye ezáltal munkaerőre lesz szükség, plusz még hoznak ide technológiát. Ez egy városvezetőnek nagyon fontos, és örül, hogyha ilyeneket lát. Műszaki emberként pedig azt mondom, hogy az a műszaki fejlődés és fejlesztés, amit a Váradi Metal Kft. Itt a Dunaföldvári telephelyen is folyamatosan megvalósít, illetve a másik két telephelyen az példaértékű. A másik dolog pedig lenne az, hogy az is példaértékű, hogy hogyan kell kihasználni azokat a megnyíló pályázati lehetőségeket, amelyek egy ilyen volumenű beruházásnak a megvalósításához szükséges. Nagyon nagy feladat ez magának a cégnek, én úgy gondolom, hogy ezt fenntartsa és tudjon ebből építkezni. A város részére pedig az, hogy sok-sok ilyen vállalkozót tudjon befogadni, dolgozni kell azon, hogy megfelelő infrastruktúrával ellátott területek legyenek, alkalmasak arra, hogy ilyen vállalkozásokat be tudjanak fogadni. Én azt gondolom, hogy az önkormányzat és a vállalkozók közötti egyensúlynak a fenntartása az nagyon fontos. Ő nincs nélkülünk, mi meg főleg nem vagyunk a vállalkozók nélkül, mert az állampolgárainknak munkahelyet teremtenek, az iparűzési adójukkal pedig hozzájárulnak azokhoz a közösségi kiadásokkal, amelyekkel ugye a Dunaföldvár tudjuk működtetni. Tehát ez az egyensúlyi helyzet, hogy se veled, se nélküled, ez mindenféleképpen fenntartásra kell, hogy minket is biztosítson, illetve az, hogy a város mindent megtegyen annak érdekében, hogy vállalkozók ide tudjanak jönni, technológiát hozzanak, megtelepedjenek, és a dunaföldvári embereknek munkát adjanak. Képzéssel egybekötött gyermektábor szerveztek a Dunaföldvári Vöröskeresztesek. A Dunaföldvári Vöröskereszt már évtizedek óta szervez táborokat, gyerekeknek nyári táborokat. Kuti Valériával, a szervezet vezetőivel beszélgetünk, és egyben a tábor főszervezőivel. Valika, hogy történt a mozgosítás, a toborzás erre a táborra, és kik vettek részt? Szeretném elmondani, hogy elsősorban, amire oda kellett figyelni, és a toborzás úgy történt, hogy az ifiseknek egy továbbképző tábor volt, és mellé vettünk be gyerekeket, akik vöröskeresztes tagok, véradók gyerekei, szociális, a hátrányos sorsú gyerekek. Hány fős volt az idei tábor? Az idei táborban 50 gyerek vett részt. Azt tudjuk, hogy minden évben vannak hagyományos programjai a táborozásnak, például a strandlátogatás. Próbáltatok idén valami új dolgot kitalálni a gyerekeknek? A Kennedy pályázat megkötött olyan dolgokat, tehát voltak kritériumok az IFI képzésében. Kettő krízisprogramunk volt az első, amikor elmondták nekik, hogy mi is a kríziskezelés. A második előadáskor pedig az értékelés. Elsősegélynyújtó bemutató és előadás is volt a gyerekeknek, ahol ambubabával gyakorolhatták az újraélesztést. Volt a házi betegápolásról, a drogokról, volt IASZ bemutatónk, tehát nagyon megpróbáltuk gazdaggá tenni a gyermekek ott tartózkodása alatt az idejüket programokkal színesíteni. Nyári táborokról általában az jut eszünkbe, hogy kicsit lazák, a pihenés, a szórakozás is szerepet kap, de azért van egyfajta tábori kötelem, táborrend. Hogy alakult itt a napi rend? Hát reggel a nehézkes ébredéssel, hétfőn természetesen az ismerkedéssel, rossz időnk volt, akkor megcsináltuk a rajzpályázatot. Általában a gyerekek, ha együtt tudnak ténykedni, akkor ismerkednek a legjobban. Nagyon hamar összeszoktak, ha bár 3 évestől 17 évesig volt a korosztály,
A nagyok nagyon szeretik, a kicsiket nagyon vigyáztak rájuk, elmondhatom, hogy egyetlen egy baleset nem történt. Kedden már megkezdődtek a foglalkozások, délelőtt már a kicsiknek volt a kézműves és természetesen a nagyoknak is. Délután volt a krízis egy programunk, és a késő délutáni órákban pedig az IASZ bemutató. Nálunk voltak a szociális otthon lakói is látogatóba, meg a gyerekek egy kis műsorral kedveskedtek az időseknek, úgyhogy azért megpróbáltuk az idejüket lekötni. Szerdán délelőtt volt az első segélynyújtás, majd délután a krízis 2 program, ahol megbeszélték az előadóval a tábori tapasztalatokat, hogy tudták kezelni a kicsiknek, és természetesen az azonos korosztályú gyerekeknek a problémáit, mert ugye a kicsi azért elsírja magát, odafigyeltem, nagyon sok mindent napközben is megbeszéltünk, a nagyoknak nagyon sok helyes észrevétele és jó megérzése volt a gyerekek kezelésével kapcsolatban, nagyon örültem neki, hogy így álltak neki. Volt egy kis erdei sétánk, ahol egy kicsit bogarázhattak a gyerekek, fát gyűjtöttünk a tábortűzhöz. Pénteken pedig a Zsigetz Musical csoport lépett fel egy nagyon hangulatos zenés műsorral, és egy nagyon hangulatos, kellemes vacsorával zártuk a vendégeinkkel együtt a tábort. Kik voltak a szakmai előadók? Mohainé Marika volt a szociális otthon igazgatója mindkétszer, Vég Robert a mentőállomás vezetője volt az első segélynyújtó programnak a levezetője, én pedig a házi betegápolásra és a drogokról tartottam nekik általános kis csoportos foglalkozást. Az óvodapedagógus a fitness tornát vezette és a sportrendezvényeket természetesen a nagyokkal közösen, a gondozási feladatok elmondása, bemutatása, mert azért erre is szükség volt, erre pedig Pápa Kitti főiskolai hallgató volt megbízva. Az anyagi hátteret hogy tudtátok biztosítani? A Kennedy pályázaton nyertünk egy kis pénzt, egy töredékét fedezte, többit pedig önkormányzati támogatásból és az SMK-nak befizetett szülői hozzájárulásból. Amennyiben a feltételek adottak lesznek, jövőre is lesz folytatás. Hát igen, a gyerekek kérésére lehet, akkor jövőre már 2 hetet. Hát nem tudom, hogy majd hogy bírjuk energiával, mert ennyi gyerekhez azért a 4 felnőtt és az 1 főiskolás nagyon kevés volt, tehát egy erősebb felnőtt bázissal kell a következő években nekilátni ennek a dolognak, és még kibővített programokkal, hogy ne legyenek hiányos időszakok a gyerekek ott tartózkodása ideje alatt. A Dunaföldvári kertbarátok kiskun halasiakat láttak vendégül. A Dunaföldvári kertbarátok halasiakat hívtak vendégül. Miért őket? Hát régi kapcsolatra nyúlik ez vissza, én a kiskunhalasi turinformiroda, nem is tudom minek nevezzem, vezetőjével jobba vagyok, 25 éves kapcsolat, ez már még a cserkész mozgalom újráéredésénél Káposzta Rajos barátom, tavaly fölvettük újra a kapcsolatot, és ő javasolta, hogy esetleg náluk is vannak kertbarátok, nálunk is vannak, megtudta, hogy én vagyok itt az elnök, lenne kedvünk ehhez, hát én kapva kaptam az alkalmon. És létre is jött ez a találkozó. Miért pont ez a birtok az első színhely? Én azt gondolom, hogy Vida Sándorék birtoka, Matild Majornál emblematikusabb hely nem igazán lehet arra, hogy egy kertbarát klub, kertbarát egyesület, egy másik kertbarát csapatot vendégül lásson. Eléggé szakmai kérdések is elhangoztak itt, ugye egyfajta előadás is volt, bemutatkozó előadás. Mennyire érdekli a halasiakat az a gyógynövénykultúra és az a típusú gazdálkodás, ami itt folyik? Hát én azt gondolom, hogy a kérdések sorjázásából kiderült, hogy azért Sanyi barátunk fölkeltette az ő érdeklődésüket, és hát most zajlik a birtoknak a bemutatása, illetve a tevékenységnek a bemutatása. Azt gondolom, hogy elég kimerítő választ fognak kapni minden egyes kérdésükre, mint a Sanyit ismerve. Aki azt gondolná, hogy egy ilyen látogatás abból áll, hogy ide jönnek, szétnéznek és esznek, az téved, hiszen egészen sűrű és tarka program várja itt a halasi kertbarátokat. Melyek ezek az elemek? Igen, hát ezért mi ragaszkodunk ahhoz, amit itt a jelmondatunkra
prezent színál minket, ugye, hogy kertészkedj, művelődj, barátkozz is, véd a természetet, illetve fogyaszt magyar élelmiszert. Na most ebből a hosszú jelmondatból mi a barátkozást, a kultúrát, az ismerkedést helyezzük a mai napon előtérbe. Ugye itt egy helyi birtokot tekintenek meg a barátaink, a kertbarátok, halasiak, aztán pedig elmegyünk a helyi kulturális nevezetességeinket. Lásd, barátok temploma, vármúzeum, és az ottani kiállításokat tekintjük meg. Ezt követően a Volner pincénél lesz egy nagyon finom halászlé, reményeink szerint nagyon finom halászlé elfogyasztva, majd a káváriát fogjuk megtekinteni. Azt követően pedig egy kertbarát tagunknál, Varga Miklósnál lesz a pince bemutató, ezzel ér véget a mai nap. A halasi elnök elmondta, hogy bontakozó kapcsolatról van szó, és már viszont meghívás is áll. Mennek akkor a földváriak Halasra? Mindenféleképpen szeretnénk elmenni, természetesen. Kószó Józseffel beszélgetek, aki Kiskunhalasról érkezett, kertbarátok vezetője? A Kiskunhalasi Szatmári Sándor kertbarát körnek vagyok az elnöke, és egy 50 fős csoporttal jöttünk el látogatóba a Dunaföldvárra. Mit szólnak ahhoz, amit itt látnak itt a Videbirtokon? Hát most még csak ilyen szóbeli ismertetést kaptunk, de már ez is, hogy mondjam, mutatja azt, hogy hát nagyon érdekes, nagyon különleges ez a terület, amivel most megismerkedünk, és amikor már végigjárjuk majd a kiállítást, hanem a bemutatót, biztos vagyok benne, hogy hát nagyon sok élménnyel fogunk majd gazdagodni. A halasi kertbarátok milyen gyakran járnak ilyen összejövetelre? Régebben volt szorosabb kapcsolatunk a szentesi kertbarátkörrel, de az utóbbi években valahogy úgy ellaposodott, ami egy kicsit olyan, hogy mondjam, biztatásra ad okot, hogy a kertbarátoknak a délalföldi régiója az utóbbi időben azért többször összehívja a régióhoz tartozó kertbarátokat, és például egy ilyen összejövetelünk volt múlt hónap 16-án Kisteleken. A halasi kertbarátok mivel foglalkoznak leginkább? A halasi kertbarátok azok konyhakerttel, gyümölcsössel, vegyesen. Van, akinek csak tisztán konyhakerti veteményese van, akinek csak gyümölcsöse van, de a legjellemzőbb, ahol vegyesen konyhakert is és gyümölcsös is előfordul. És ez szinte, amit el lehet képzelni, ami ott a homokon megterem, az már mindegyik, hogy mondjam, ki lett kísérletezve, és próbálkoznak vele a kertbarátok. Halasiként melyik az a termék, termény, amire a legbüszkébbek? Hát, talán a szőlő és a szőlőből nyert bor, ugye, halasiaknak. Vidéken járva, ilyen hegyvidéki szőlőtelepeken járva, el szoktam mondani, hogy hát homokterületén is lehet finom bort készíteni, termelni. Földváriakkal milyen a kapcsolatuk? A földváriakkal a kapcsolat az most van kialakulóba. Ez az első alkalom, amikor Földvárra látogattunk. A meghívásnak nagyon nagy örömmel tettünk eleget, és itt a korábbi percekben egy viszont meghívást már adtunk is a Dunaföldvári kertbarátok felé, és szeptember 12-én várjuk őket Kiskunhalasra. Vida Sándorral beszélgetek, szakmai találkozó van itt, kertbarátok érkeztek Halasról. Milyen gyakori, hogy ezen a kis kúrián szakmai találkozó jön létre? Szerencsére elég gyakori. Éppen néhány héttel ezelőtt egy nemzetközi gyógynövény konferenciának a helyszíne voltunk. Ezen kívül rendszeresen vannak szakmai foglalkozások és programok. Mikor ilyen szakmai társaság érkezik, azért a kérdésekből kiolvasható, hogy annyira mégsem szakmai, hiszen egyfajta tájékozódó jellegű kérdés-válaszolás alakult itt ki. Mennyire értenek ezekhez az emberek, amelyel itt foglalkozik ez a gyógynövény, vegyes agrár foglalkozás munka? Igen, hát az a jellemző, hogy a gazdálkodáson belül a gyógynövénytermesztés még egy vékonyabb szelet, ez egy egészen speciális szakmai ismereteket igényel, ezért mindig nagy az érdeklődés, hogy mit hogyan készítünk és csinálunk. Most az év legnehezebb kérdése következik, hogyha pár mondatban össze kell foglalni, hogy ezen a szakmán belül mi az, ami igazán kihívás, igazán üzenet, vagy igazán megéri az embernek, akkor mit lehet összefoglalásképp mondani? Hát nagyon nehéz egy mondatban összefoglalni, hogy mi a gyógynövénytermesztésben az igazi kihívás. Hát az egész gyógynövénytermesztés egy nagy kihívás. Különböző szeletei vannak, a betakarítás, a szárítás, a telepítések, tehát mindegyik mozzanat egy nagy kihívás, úgyhogy ennek gyakorlatilag minden területen meg kell felelni. Ahhoz, hogy valaki sikeres és eredményes gyógynövénytermesztő lehessen.
Elhangzott ebben az előadásban az, hogy Magyarországon, amely ezen gyógynövénytermesztés munkafolyamatából zajlik, az nem az egész, hiszen a vetőmagok Németországból érkeznek, és eléggé szűk az a folyosó, ahogy én látom, annak a munkafolyamatnak, ami itt zajlik. Nem kellene ezt kiterjeszteni, hogy nagyobb méretű feldolgozottság legyen itthon Magyarországon? Igen, ez már a mi fejünkbe is megfordult, de be kell látni azt, hogy amikor nagyobb fejlesztésbe, bővítésbe akarunk kezdeni, az már nagyon jelentős beruházást igényelne, ezért jelen pillanatban arról letettünk, hogy egy tovább feldolgozottságot itt elvégezzünk Dunaföldváron. Ez a fajta kihívás, hogy ilyen típusú fejlődést megoldani, ez csak a Vida Kft., vagy pedig az országos jelenség? Hát én gondolom, hogy ez országos jelenség, hiszen a termelő kollégákkal beszélve, tehát mindenki azt látja, hogy ez a tevékenység, ez már eléggé leosztott, tehát ez már multinacionális cégek végzik ezt a tevékenységet, tehát itt nehezen lehet azért ezen a területen már előre lépni. Végül egy mondatos diagnózis. Aki ebben a munkafolyamatban él, hogy érzi magát? Hát köszönöm szépen, változó. A betakarítás idején akkor nehezen, utána már más a helyzet, akkor már kellemesebb. Barics Pétert, a Holler UFC U15-ös korosztályának edzőjét kérdeztük az elmúlt szezon munkájáról. Barics Péter idén kezdi el edzői munkásságát a Holler UFC-nél U15-ös korosztályban. Péter, fiatal vagy, gondolom a labdarúgáshoz volt között focistaként is. Néhány szóval eleveníts a labdarúgó múltadat. Igazából ugye gyerekkorom óta, 7 éves korom óta futballoztam. Ez töltötte ki az életemet, ugye Dunaújvárosban játszottam, ott MB2-ig vittem. MB2-be ugye futballoztam, még Kaposvölgyén és Győri Integrálnál, meg ugye a Paksal MB2-t nyertünk, és ugye ott volt szerencsém MB1-be is futballozni. Hogy kerültél ide a Holler UFC-hez? Hát ő Klein Attila barátomon keresztül, ugye sokat beszélgettünk a labdarúgásról, mondta, hogy ugye itt voltak edző, vagy nem volt meg minden korosztálynak ugye az edző, megkérdezte tőlem, hogy szeretnék ezzel foglalkozni, meg ugye már gyerekkorom óta terveztem, hogy edző leszek, úgyhogy természetesen igen mondtam neki. Nyilván ez a feladat azt jelenti, hogy foglalkozol a fiatalokkal, ugyanakkor szakmai is tovább kell képezned magad. Mindenféleképpen ugye az lesz a célom, hogy minél több edzővel beszéljek, ugye kezdőedző vagyok, meg én úgy vallom, hogy ugye jó pap voltig tanul, mindig lehet tanulni, főleg ebbe a szakmában, meg a labdarúgásban mindig fejlődik, úgyhogy mindenféle szükséges képzésben részt fogok venni, és ugye be fogom gyűjteni azokat a dolgokat, amihez szükség van arra, hogy ahhoz, hogy jó edző legyek. Találkoztál már a kerettel, az állománnyal, akivel foglalkozol? Igen, a tavalyi szezon végén egy másfél hónapig én már együtt voltam a gyerekekkel, és láttam őket. Nyilvánvaló most ez a korosztály, ugye, amit én megkaptam, ez most kicsit csurka, ehhez ugye még kell igazolni, úgyhogy itt meg is ragadnám az alkalmat, hogy a 2001-es gyerekeket várom a korosztályba, ide a Holler UFC-hez, úgyhogy remélem, hogy összejön egy olyan ütőképes brigád, akivel azért itt tudunk akár még bravúrt is csinálni az MB2-es bajnokságban. Nyilván akkor belátsz a Holler UFC mindennapi életébe, hiszen említetted, hogy már hónapok óta kapcsolatban vagy velük. Hát elég komoly sikereket értek el a fiatalok. Nyilván azt jelenti, hogy neked is a motivációt, hogy hova lehet felvinni, felzárkóztatni ezeket a fiatalokat. Hát így van, azt vallom, hogy szerintem ezek a fiatalokkal való foglalkozás az egy nagyon fontos dolog, ugye ugyanúgy a pedagógusoknak is, ugye itt egy ilyen ugye második szülők vagyunk nekik, hogyha belevesszük az iskolát, akkor talán harmadikok, de ugye van ennek nevelő hatása a sportnak magának, és ugye mi is hatással vagyunk a gyerekekkel, úgyhogy ez egy nagyon fontos dolog, hogy ebben a korban jó példát tudjuk nekik mutatni. Azért azt említsük meg, hogy aktív labdarúgó is, hogy lehet, hogy a megyei első osztálycsapatban is még játék lehetőséget kapsz. Hát úgy néz ki, ugyanott azt már csak kiegészítő szerepben szeretném művelni. Igazából ugye megkerestek, én nagyon szerettem a labdarúgást, és én azt mondtam, hogy itt még tényleg ilyen
kiegészítő szerepként, úgyhogy nem tudok az összes edzésen részt venni, egy kiegészítő szerepet még vállaltam itt a Dunaföldvári futball megye egyes csapatánál. A fiatal korosztály eléggé kényes olyan téren, hogy van, akinek elmegy kedve a focitól, van, akinek megjön. Erre is felkészültél, hogy valahogy motiválni kell ezeket az 14 éves gyerekeket, hogy maradjanak itt a csapatnál, és van értelme csinálni? Aha, hát ez aktuális jó kérdés most, mert amit ugye eddig láttam ebbe a másfél hónapban, amíg itt voltam, azt mondom, hogy biztos, hogy nem vagyok teljesen felkészülve erre a korosztályra, hogy miket tudnak produkálni. Kicsit ugye eznek már más, mert én emlékszem, hogy ugye amikor gyerek voltam, engem nem lehetett elvontatni a pályáról. Ha az anyukám mondta, ha apukám mondta, bárki mondta, engem nem lehetett elvontatni a pályáról. Itt meg sokszor a gyereket nem lehet odavontatni, tehát itt azt mondom, hogy sok minden olyan tényező van, ami már zavarja a gyerekeket abba, hogy mondjuk sportoljanak. Itt gondolok a számítógépre, meg sok mindenre, a szülőknek sincs annyit idejük foglalkozni velük, úgyhogy azt gondolom, hogy biztos, hogy nem vagyok még felkészülve arra, hogy itt a gyerekeknek milyen reakcióik lesznek a futballal kapcsolatban. Hát közhelyszerű állítás, de aki a gyerekekkel foglalkozik, minden esetben fontos számára a személyes példa, akár szülőként, tanárként, edzőként. Mondom, te is tudod, hogy a személyes példa az mennyire nagyot, sokat jelent a gyerekek számára. Természetesen tisztában vagyok, ugye már csak a múltamból fakadóan is. Ugye nekem is, ugye mi majdnem mindegyik edzőmre, majdnem egy ilyen második apaként néztem föl gyerekkoromban, úgyhogy én meg is próbálok nekik olyan példát mutatni, hogy ennek mondjuk meg tudjak felelni, meg tudjak nekik adni pozitív dolgokat. Köszönjük szépen, és sok sikert kívánunk a Dunaföldvári edzői pályafutásodhoz. Nagyon szépen köszönöm. Ma esti adásunk bármikor megtekinthető internetes oldalunkon. A kábeltelevízión ismétléssel péntek este 8, illetve vasárnap délelőtt 10 órától jelentkezünk. Új anyagot egy hét múlva kedden ugyanebben az időpontban láthatnak. Köszönjük figyelmüket, viszontlátásra!